A makkói kulturális élet vérkeringésének része volt 14 éven át az M-Jam zenekar, akik számos alkalommal adtak koncertet és varázsoltak jó hangulatot. Az önfeledt szórakozás mindig garantált volt, hogyha a banda muzsikált. Azonban eljött a pillanat, a búcsú, mert ilyen formában, ahogyan eddig tevékenykedtek, nem tudják tovább folytatni. Elbúcsúztatjuk azt a 14 évet, ami a hátunk mögött van, amiben volt minden. Tehát ezeket a dolgokat a zenekartagoktól már senki nem veheti el, emlékként se, megélt bulikként se, jó érzések mentén haladtunk mindig, tehát nem voltak soha olyan szituációk. Jó, volt azért egy, amiről most nem beszélünk, ami egy kicsit egy pillanatra megzizentette a zenekar, de az nagyon régen volt, és azt már kihevertük bőven, úgyhogy már most ebbe az állapotban, amiben most vagyunk, ez egy nagyon jó állapot, és remélhetőleg ezt a jó állapotot, jó kedvet, amiben pillanatnyira is leledzünk, ezt elviszük majd erre a bulira is. Mágori Edit, a zenekar énekese megosztotta, hogy mi mindent köszönhet a zenekarnak, és milyen felejthetetlen élményeket kapott ezáltal. Én itt lettem felnőtt nő, a 19 éves Sihederből kikupáltak. Van önbizalmam, szeretek énekelni. Én rengeteget kaptam ettől a zenekartól, külön-külön a tagoktól, meg úgy összességében. Azok a terápiák, amikor szombatonként délután 2-től ott voltunk este 7-8-ig, vagy amikor egy-egy pavilonos koncertre mindig full új repit raktunk össze, és volt olyan, hogy azon a héten már kétszer hétköznap, és akkor a gyerek mellől otthonról eljönni már fölnőtt fejjel, de még este 7-től 2 órát, mert most érünk rá, király. Király volt egyébként, tehát jó ez a rockstar élet. Hiányozni fog, mert voltak olyan nyaraink, amiket full végig koncerteztünk, sok-sok koncert volt, hogy elutazgattunk, azok tök jó kalandok voltak. Számos emlék idéződik fel a tagokban ilyenkor, de mi a legfontosabb számukra, hogy a hallgatóságnak még egyszer egy ilyen felállásban egy közel 2 órás felejthetetlen koncertet adjanak. A tagok Balogh Tamás basszusgitáros, Kovács Róbert dobos, Bújdosó Géza gitáros, Köles László billentyűs és Mágori Edit énekes remélik, hogy sokan látogatnak el a Marospartra, és együtt buliznak velük egy nagyot. Most szombaton, augusztus 13-án a Marosparti strandon a Makói Mozaik és a Bucók a büfé támogatásával 19.30-tól legalább 2 óra hossza önfeled szórakozást nyújt majd az M-Jam zenekar utoljára. És gyertek minél többen, meg mi is ott leszünk. És hozzatok magatokkal 1, 5, 10 sok embert. Igen, köszi. Ott találkozunk.